Üdvözlök mindenkit! Kaptam néhány kérést a hőkezeléssel kapcsolatban. Hát, amit a magam tapasztalati útján tapasztalatokat beszereztem, arról tudok beszámolni, tehát nem vagyok kohász, sem ilyesmi szakember, de amit a magam kárán megtanultam, azt esetleg el tudom mondani. Tehát a hőkezelés, hát van itt ez a Gatter lap, ki hogy hívja, az olyan 10 cm körülbelül, 10 cm széles, és olyan talán 1,2 mm vastag, még lehet, hogy van köztetek olyan, aki dolgozott is már ezzel, vagy még. Tehát ebből készítettem ezeket a vésőket, íves vésőket. Nyilván flexel kialakítva, felmelegítve, formába döngölve készültek. Na most a hőkezelésük, nekem az az elvem, hogy cseresznyevörös, vagy annál egy kicsit élénkebb szín, és olajba lehűtve. És ezekkel is megtörtént ez, és az első próbánál kitört, nem is egy helyen az éle. Hát elmulasztottam elővenni az ellenőrzőt, ezt a kis tűreszelőt, ugyanis ha jól van hőkezelve, edzve, esetleg visszaeresztve az anyag, akkor egy picit bele kell akadjon. Én az élszalag hátulján szoktam kipróbálni, tehát itt végig tolom rajta, és ha egy picit akad, de utána tovább csúszik, az általában jó. Nos, amikor kicsorgott, utána csináltam meg ezt a reszelőpróbát, hát mint az üveget próbáltam volna reszelni, annyira kemény volt. Hát, természetesen újra kellett églezni az egészet. Na most ezt elkerülhetjük úgy, hogy először edzés után megcsináljuk ezt a reszelőpróbát. Ha kemény, fogunk egy ilyen kis perzselőt, ennél a vékony anyagnál ez működik, és ebből az irányból, hátulról az éle fele elkezdjük melegíteni. Figyelni kell a színek kifutását az élfele. Amikor a szalmasárga szín kiér az éléhez, és elkezd barnára váltani, abban a pillanatban le kell hűteni, de gyorsan. Ugyanis ha átvált lilára, ami szintén gyorsan bekövetkezik, az már a kilágyolást jelenti. Tehát ezekkel a kézi perzselővel meg lehet oldani az edzést, a visszaeresztést. Ezekkel a késekkel, van egy ilyen hegyes késpár, egymással szembeélezve, ugyanígy jártam, elmulasztottam a keménységüket megnézni, és mindegyiknek letört a hegye. Tehát ezt nagyon egyszerű módszer, ez a reszelő módszer, ezzel meg lehet ejteni. Nos, a többi reszelők, kedvenceim, különböző szélesség, különböző vastagság, ugyanaz vonatkozik rájuk, cseresznyevörösre melegítve, olajba lehűtve. Ha mégis puha marad, akkor a cseresznyevörösön egy picit tovább lehet menni, élénkebb pirosra, ez garantált, hogy, és úgy lehűt, ez garantált, hogy jó lesz. Ez egy bizonyos Aizele gépnek beszéltem már erről, fémdaraboló korongjából készült, olyan, mint egy körfűrészlap, csak apró fogakkal, iszonyatosan kemény újkorába, tehát a pontozó kicsorbul. Egyszerűen lehetetlen még pontot ütni bele. A flex viszont elviszi, tehát kivágtam a kívánt formát, behajlítottuk a sablonba, és utána ugyanez a cseresznyevörös szín olajba lehűtve. Nos, mutatok egy benzines fűnyírónak a késéből készült hát éves vésőt. Ez például más anyag. Felmelegítettük, olajba lehűtöttük, puha maradt. Még jobban felmelegítettük, lehűtöttük, puha maradt. Harmadik kísérlet, vízbe hűtöttük le, akkor kemény lett, de akkor üvegkeménységű, tehát vissza kellett engedni. Most ez a visszaengedés, ez hát itthoni körülmények között már nehézkesebb, mert meg lehet oldani ezzel a kézi perzselővel is, mert egy idő után átmelegszik, de akinek esetleg nincs gyakorlata benne, vagy nem meri bevállalni, arra van itt egy régi módszer, ezt már nagyon régen használjuk, fogunk egy rezsót. Hát nyilván az előny, hogyha nincs rajta nyél. Ráfektetjük, bedugjuk és figyelünk. Sokkal lassabban melegszik fel, lassabban futnak ki a színek, tehát amit mondtam, hogy a szalmasárga, amikor kifut a szélére, és elkezd átváltani barnára, akkor hűtjük le. Tehát ez, aki nem biztos magába, és van rezsója, ez a módszer alkalmas rá. Na most a felmelegítés, hát ugye a kis kézi perzselővel ilyen vastagságú anyagoknál, nehogy Isten, egy ilyen, hát ez még az élszalagtól vissza,
ahogy kezdődik a letörés. Még ott is legalább 5 mm vastag, ez ilyen bolhapiaci szerzemény, tehát nyilván ezzel már esélytelenek vagyunk. Erre összeraktam ezt a kis kovács tűzhelyet. A YouTube-on lehet látni rengeteg fajtát, ott lehet keresgélni ezek után. A lényeg az, fogtam egy treplemezt, kivágtam a közepét, és tettem bele egy kis fém tartályt, lukacsos lemezt a közepére a levegőnek, itt pedig egy cső szintén a levegőnek. Ide a porszívó csöve jön, hát valami régi fajta porszívó, aminek csövet lehet csatlakoztatni a másik oldalára, ahol a levegő kiáramlik. Viszont ide érdemes egy Schubert ráeszkáválni, mert képes még a faszenet is kifújni a tartóból. Én ezt körbe szoktam rakni téglával, egy oldalt az elejét nyitva hagyom, ahol beleteszem a melegíteni kívánt anyagot, utána megkapja a levegőt. Fehérizásig képes felhevíteni. Hát ez nem nagy költség, aki érez magába barkácsolási hajlamot, nem nagy befektetés megcsinálni, és hasznos. Faszenet lelocsolom grillgyújtó folyadékkal, begyújtom, utána kapja a levegőt, és megy a dolog. Hát tulajdonképpen most már csak magamat tudnám ismételni. Talán itt a késeknél még annyit elmondok, ezt például abrikterből késből köszörültem ki. A hőkezelés ugyanaz. Gépi fűrészlap, ugyanaz. Cseresznyevörös, olajba lehűtve. Ezek érhetik az embert meglepetés, de mondom, ha ezt a reszelőpróbát megcsinálják vele, akkor sok kellemetlenséget el lehet kerülni. Hát mást igazából nem tudok mondani, mert azt hiszem ez elég is lesz. Hát köszönöm, viszlát!